2025. december 20-a. Ezt a dátumot mindenképpen meg kell jegyeznie annak, aki történelmet szeretne látni a küzdősport világában. Ami a világnak a Mayweather-McGregor meccs volt, az ennek a régiónak, Közép-Kelet-Európának talán az a mérkőzés lesz, amelynek két főszereplőjével a következő percekben beszélgetni fogok. Két legenda a maga területén, két egykori világbajnok, két olyan küzdő, aki most egymással szeretne harcolni, és december 20-án, 2025-ben Budapesten végleg eldönteni, hogy melyikőjük a jobb. Szlovákiai magyarként érkezett hozzánk egy olyan fantasztikus küzdősport legenda, aki a Bellator világbajnoka volt, az MMA-t valóban föltette a világ térképére a csehek és a szlovákok, na meg persze egy kicsit a magyarok számára. Nem akármilyen mérlege van, hihetetlen ütőerővel és képességekkel rendelkezik. Vég Attila. Sziasztok! Aki azzal a versenyzővel, azzal az ökölvívóval fog megküzdeni, aki hosszú-hosszú éveken keresztül folyamatosan megvédte a WBO félnehézsúlyú világbajnoki övét. Egy élő legenda, minden magyar boxrajongó egyik kedvence, Erdei Madár Zsolt. A szabályrendszer ökölvívás. Zsolt, hazai pályán leszel. Ennyi előnyöm azért legyen nekem is, úgyhogy én örülök neki, hogy bunyózok Attilával. Már sokat hallottam róla, vannak szlovák barátaim, és akkor beszélgettünk, és ugyan titok volt eddig, ugye, de azért nekik megsúgtam, hogy ki lesz az ellenfelem, és akkor mondták, várja, hogy is itt lett? Pumukli, Koboldnak is becéznek? Igen. És akkor mondják, Pumukli, a Kobold, az nagyon kemény csávó. Mondom, jó van, jó lesz tartani tőle, de hát tudom, hát láttam azért, nyilván megnéztem ők meccseit, megnéztem a cápa ellen is, amikor lekokiszta szerencsétlen, tehát, hogy erős gyerek, erős fiú, nagy darab, meg fog gyűlni egymással a bajunk, azt hiszem, de legalább bunyó terén, tehát, hogy ha rám ugrana és megfogna, összeszorítana, akkor valószínűleg onnan nem menekülnék, de hát hál' Istennek ilyen nincs a mi szabályrendszerünkben, úgyhogy ettől megmenekültem. A szabályrendszer tehát ökölvívás, és egyébként tévedés, hiba lenne azt gondolni, hogy Attila nem mozog otthonosan az ökölvívás szabályrendszerén belül, hiszen voltak már meccseid boxolókkal, vagy a box szabályrendszere szerint. Hogyan készülsz erre az ellenfélre? Így van, először is köszönöm szépen ezt az egészet, ahogyan bontellenesen hidegrázott, hogy brutálisan legendák, meg így, mert én tényleg Zsoltot úgy van nekem a képben, hogy számomra legenda, amikor gyerek voltam, akkor figyeltem a tévében ugyanúgy Kokóval, úgyhogy számomra nem vagy idegen ember, úgyhogy számomra megtiszteltetés, hogy bunyózol ellenem. Úgyhogy köszönöm szépen. A másik meg volt már 3 boxmérkőzésem, már valójában MMA bunyós vagyok, és amikor úgy mondom, hogy azt a box részt, amikor azt a fölkészülést egy kicsit egyszerűbben veszem fel, amikor valójában azt a MMA-ra készülök, és szeretek tényleg boxolni, szeretem azon fő sportágom valójában MMA-ba, és mondhatom azt, hogy olyan legendával fogok bunyózni, ez tutira a legkeményebb meccsem a életemben valójában a boxba, és magam kíváncsi vagyok, hogy mire vagyok képes egy ilyen boxoló, mint Madáró. Mi is nagyon kíváncsiak vagyunk. 11 év a te javadra, Attila. Ez számíthat? Év az csak egy szám. Szóval szerintem, és valójában én megyek ő otthonába. Szóval én nekem egy kicsit idegen ez, valójában ez a sportág, de valójában tisztában vagyok bele, hogy miben megyek bele, és tisztában vagyok bele, hogy ki vár rám ottan ellenem. A szó szoros és átvitt értelmében is Zsolt otthonában vívjátok majd ezt a mérkőzést. Ha azt mondom Budapest, akkor azért neked egészen kellemes emlékeid jöhetnek elő a pályafutásod korábbi szakaszából. Lettél itt világbajnok. Valóban, és ugye annak idén a Budapest sportcsarnokban, vagy hogy is, tehát BS-be. A BS-be lettem világbajnok 97-ben, az egy óriási élmény volt számomra. Hát jó lenne, hogyha a mai nevén már nem Budapest sportcsarnok, hanem Papp László sportaréna, ugye az most már talán 2-szer akkora, vagy legalábbis másfélszer akkora, mint volt a Budapest sportcsarnok. És hát egy gyönyörű stadion, jó lenne ott bunyózni. Remélem, hogy a szervezők majd gondoskodnak róla, hogy sikerüljön megvalósulni, és pont a Papp László sportarénában. Azt gondolom, hogy a Papp László nevéhez mind a ketten akkor ő a legnagyobb boxlegenda, én azt gondolom.
majd, hogy nem világszerte is mondhatom, hogy az egyik legnagyobb boxlegenda, úgyhogy abban az arénában megküzdeni Attilával, nekem egy nagyon felemelő érzés lenne, főleg úgy, hogyha nyilván lesznek neked is szurkolóid, nekem is szurkolók, és amikor egyszerre, ahogy vonulunk be, és jön a Szájjel Kismadár, vagy a bevonuló zenéd, tehát és akkor mindenki együtt énekli, hát ez egy olyan hátborzongató, vagy egy olyan felemelő érzés, azt gondolom, hogy ez nekem nagyon hiányzott, ugye? 11 évet mondtál, különbség, és pont 11 év egyébként, amikor utoljára boxoltam, tehát 11 éve voltam utoljára ringbe, úgyhogy nagyon várom, hogy megint egy ilyen pezsgő érzés vegyen körül. Nagyon jól nézel ki, nem lehet nem észrevenni, hogy nagyon jó formában vagy, annak ellenére, hogy 51 éves vagy éppen ezért, de fantasztikus formában vagy, már edzel. Magamhoz képest, tehát hogy ahhoz a magamhoz képest, ami előtte voltam, lehet, hogy jó formában vagyok. Nyilván van még mind dolgozni, mert azért én is súroltam a 100 kilót, és nem éreztem jól magam a bőrömben. Ugye nekem az eredeti súlycsoportom, ugye félnehéz súly volt, az a 79,3 kg a felső határ a profiknál, és hát ugye majd közel 20 kilót híztam, és hát az nem tett jót. Úgyhogy én nagyon örülök ennek a lehetőségnek, hogy boxolhatok és ismét ringbe léphetek, már csak azért is, mert így sokkal jobban érzem magam, hogy lefogytam, elkezdtem edzeni, sokkal jobb a közérzetem, fürgébb vagyok, sokkal jobban, tehát hogy aktívabb tudok lenni, és az életet is egyszerűen jobban tudom így megélni. Csehország és Szlovákia első számú sport celebritása, legismertebb sportolója vagy Attila, és hihetetlen alázatról teszel tanúbizonyságot minden interjútban, minden megnyilvánulásodban. Egészen különleges lehet szlovákiai magyarként magyar sportolók sikereiért szorítani. Hogy emlékszel vissza azokra az időkre, amikor Madár ereje teljében a világbajnoki címeket nyerte? Én brutálisan, mintha tegnap lett volna, ugyan én bősről számozok, szóval valójában én egész életemben magyar tévét néztem. Szóval emlékszek rá egész arra a történetre, amikor tényleg bunyóztak a kokóval, és ment a Szájjel Kismadárra, úgyhogy totálisan előttem van, és azért mondom, hogy én nekem is nagyon közel van a Magyarországhoz, már valójában a karrieremet itt kezdtem, én kempóval, és bunyóztam már Pap Lászlóba is, meg így voltak azok előre azok a küzdelmek éjszakái, az mindenféle harcművészetek, szóval első azt a pontot, szóval mondhatom, hogy az első amatőr MMA bunyó meccsen Magyarországban volt. 2008-ban itt kezdődött el a karrierem valójában. Aztán én ugye megnősültem Nagyszombatba, az tőlünk bősről nagyjából olyan másfél órára van, és ott már valójában úgy elvesztettem azt a magyar beszédet, szóval mindenki ott szlovákul beszélt, úgyhogy akivel tartottam a kapcsolatomat, a barátaimmal, a bősről, meg a szüleimmel, azokkal mai napig még magyarul beszélek. De valójában mindig úgy bennem van, hogy még mindig úgy magyar vagyok, már valójában felvidéki szlovák vagyok, ott mindenki valójában magyar. Meg kell ütnöd egy magyar világbajnokot. Az nem gond. Azért nem gond, mert szerintem mind a ketten tisztában vagyunk abban, hogy kik vagyunk, mik vagyunk, az, hogy respektáljuk egymást, az egy dolog, de mind a ketten megyünk elvégezni a munkánkat, szóval ugyanúgy volt egész életemben, karrieremben, valójában nem voltam semmilyen trash talker, meg így ilyen egyszerű gyerek vagyok, soha életemben nem bunyóztam kín utcán, nem volt semmi konfliktusom, és valójában mindig ott voltam frajer, ahol kellett lennem az a ketrecbe, és valójában ott megyek csinálni azt a dolgomat, valójában amire edzek, amit akarok elérni, és valójában ott mutatom meg. Szóval az, hogy a tisztelet, becsület, az számomra alap. Hosszú-hosszú éveken keresztül volt szerencsém Madár pályafutását egészen közelről, a ring mellől követni. Madár, a bal kezedet ide tennéd? Csak így ide középre. Csak így. Attila, ez a világ leggyorsabb bal keze volt. Elhiszem. Volt. Láttad? Nem. Én se láttam. Sajnos nem olyan hosszú azért. Szóval ezt a gyorsaságot egyébként nagyon sok ellenfélnek sínylette annak. De nem vagy fordított állásra? Nem, normál vagyok. Oké. Szóval első kezed. A bal kezem az első kéz. Nagyon gyors, még mindig. Az nem még ki emberből, várjál? Én azt gondolom egyébként, hogy a gyorsaságnál van egy sokkal fontosabb tényező,
ami a ritmusérzék. Tehát az jó ütem, amikor rá tudsz hangolódni az ellenfélre, és érzed a mozgását, vagy a szemed Mondjad, mert villanását. őszintén, mondj, és tanulok. Ezt mondjad, mert nekem ez nagyon tanulságos, szóval hallgatlak. Legalábbis én ezt tanítom a versenyzőimnek, hogy vannak gyors versenyzőim, rendkívül gyorsak, és elkezdenek kapkodni. Tudod? Gyorsan. Elkezd kapkodni, és nem talál. Mondom, ne csodálkozz, hogy nem találsz, mert mindig az ütemet kell elkapni. Tudod, ez olyan, mint egy kicsit, mint a vadkacsa vadászat, hogy nem a vadkacsára lősz rá direktbe, hanem elé célzol, mert ugye akkorra repül oda. Tehát, hogy ki kell számolni valahol, de hát ez nyilván ez rengeteg rutin meg tapasztalat kell hozzá, mert igazából ott a ringbe azért annyi időt gondolkodni nincsen, hanem ez beidegződéssé kell, hogy váljon. És a tempóérzék, a ritmusérzék, azt pedig úgy lehet gyakorolni, hogyha páros gyakorlat közben egyidejű bal-egyenest ütsz, vagy amikor üt az ellenfél, akkor arra próbálva lereagálni, abban a tempóban próbálsz megütni. Tehát a gyorsaság nem minden, a tempó, ha viszont jó tempóérzékkel párosul, akkor az azért elég frenetikus tud lenni. Tanulságos. De hát ezt te is tudod. Vagy lehet, hogy még nem mondták el, de ezt tudod te magad, érzed? Érzem, pontosan úgy, hogy én valójában ezt a box részt úgy mondom, hogy én magam jöttem rá, hogy valamilyen szinten tudok állóbunyózni, már én gyerekkoromban birkózású kezdtem, szóval 5 éves koromtól birkóztam, aztán kicsinyenként mentem a küzdősportokra, 14 éves koromtól elkezdtem kempózni, azt úgy az állóharc kezdett engem érdekelni, mentem boxolni, így úszó, hogy kicsinyenként raktam össze azt a egész kevert harcművészetet, és a kevert harcművészetben az a lényeg, hogy valójában nem kell lenni, hogy 100%-osan legyen legjobb mindenből, hanem mindenből, hogy 20%-ra, 15%-ra tudsz valamit, akkor azt csinálja azt a 100%-ot, szóval egy kis birkó, egy kis jiu-jitsu, egy kis box, egy kis thai-box, szóval az az összes. De viszont ebből legjobban tetszik a box, szóval azért vagyok itt most. És most a box szabályrendszerei szerint, küzdöttök De egymással? viszont, hogyha nagyon megtámad a madár, akkor nem. Vigyázz, mert én birkózni szerettem volna. Tehát én úgy indultam el a sportkarrierem során, hogy én lementem birkózni. De nem volt birkózó szakosztály, úgyhogy nem volt birkózás. Lementem a KSI-be, ez 85-ben volt egyébként. Akkor születtem. Bocs, igen, 85 áprilisában lementem a KSI-be, és birkózni szerettem volna, de nem volt birkózó szakosztály, úgyhogy a nevelapám belögdösött az ökölvívó terembe. Aztán szerelem lett első látásra, illetve első érzésre. Szuper. Akkor esetleg egy-két box, vagy egy-két birkó leckét vehetsz Attilától. Tehát sőt, én megmondom őszintén, hogy engem az összes küzdősport érdekel, mondjuk kivéve ami point fighting, vagy érintő, meg mit tudom én, tehát engem a keménység azért érdekel, tehát én nem Simogatni akarsz. Én nem pilincka marcizni akarok, de néha úgy azért jó lenne, hogy megtanulna az ember egy kicsit földharcozni, vagy kicsit verekedni, feszítéseket, amiket látok néha az MMA-ban, hogy hogyan tudnak legyőzni emberek akár náluknál jobb ellenfelet is, egy egyszerű karfeszítéssel, és akkor már egyből ugye megy a kopogás, hogy ezek azért zseniális húzások. Itt december 20-án ökölvívásról lesz szó. Itt boxolni fogtok, srácok, a Budapest Sportarénában, és ha ezen a szinten vívott MMA és ökölvívók mérkőzéseit megvizsgáljuk, azt látjuk, hogy egyelőre a bunyósok vezetnek. Egyelőre ezen a szinten mindig a boxolók győztek. Valójában igen, de megpróbálták a srácok, hogy legyen ez fordítva. Szóval ez lesz a mostani mai cél. Nekem a célom is valójában, hogy megmutassam azt, hogy valójában az én boxommal, hogy mennyire tudok elbánni egy igazi profi boxolóval. Szóval ami számomra mondom, hogy nagy kunst lesz, és megtiszteltetés, és tényleg az számomra nagy motiváció, hogy még többet edzek, és még többet boxoljak, hogy jobban nem boxolhatnák valójában, ami itt van Magyarországon, az biztos. Szóval csak a legjobban meg, úgyhogy számomra ez a legnagyobb, ami lehet. A felkészülés során van értelme esetleg korábbi madármeccseket visszanézni? Biztos, persze, hogy.
biztos fogom is nézni, meg néztem is már, főleg azt a mozgást, meg így, szóval az alap, hogy nézem az összes meccseket a valójában MMA-ban, és akivel bunyóztam, hogy mit veszek észre rajta, hogy mi a erős pontja, gyöngébb pontja, szóval azt mindig én megfigyelem azokon a valójában ellenfeleken, és megpróbálunk arra mozogni, vagy edzeni, vagy így. Szóval az automatikus szerintem, de ugyanúgy ő is. Neki mi a gyengéje? Nincsen gyengéje. Arra majd ottan rá kell, hogy jönnöm a ringbe valójában, már megint csak beszélünk egy totálisan profi boxolóról, szóval ottan magamra kell rájönnöm, hogy milyen utat fogok kijárni ellene. Szóval ottan magam ellen fogok harcolni, hogy jussak oda hozzá közel. Hány másodperc kell neked ahhoz, hogy kiismerd az ellenfeled gyengéjét a ringben? Attól függ, hogy milyen gyorsan süti el azt a gyengéjét, tehát hogy ezt nem lehet tudni. Egy boxolónak, meg minden harcművészeti stílust vívó vagy versenyző sportolónak fel kell készülni mindenre. Most lehet, hogy egy vívó stílusú boxolóval boxolok, lehet egy verekedővel, lehet, hogy most olyan stratégiát vagy olyan taktikát alkalmaz ellenem, amire mondjuk én nem számítok. Tehát, hogy hiába építesz fel mondjuk egy mérkőzés előtt egy stratégiát, egy taktikát, hogy na mi lesz a taktika, ez a taktika ez egy másodpercen belül meg tud dőlni, mert egyszerűen az ellenfél mégsem úgy viselkedik, ahogy azt te elvárod. Na most, ha te nem vagy erre felkészülve, nekem meggyőződésem, hogy az alkalmazkodó képes versenyző mindig a legjobb, aki az adott helyzethez tud alkalmazkodni, és minden adott helyzethez van egy aduász a zsebében. Tehát ezek a legjobb versenyzők azok, akik minden helyzethez tudnak valamit, tudnak alkalmazkodni, és megvan az ellenszerük. Persze nyilván van egy erőssége mindenkinek, vagy van egy gyengéje mindenkinek, és akkor próbálja az erősségét ráerőltetni az ellenfélre, kihasználni mondjuk az ellenfél gyengéjét, amit mondjuk még én sem tudok. Tehát az majd bent fog kiderülni. Én láttam Attilát, nyilván egy-két ketec harcát már megnéztem, tanulságos volt nyilván számomra. Az első benyomásaid alapján mi a gyengéje? Ha most elmondanám, akkor felkészülne belőle. Mondd el! Adj egy kicsit a tanulja. Tanítsd, azt akarja, hogy tanítsd. Jaj, ne szerénykedjél, mert sunyi vagy. Sunyi vagy. Alamuszi nyuszi nagyot ugrik, vigyázzál, úgyhogy én azért... De nem, itt meg bele kell ugorni egy kicsit, mert tényleg itt látni, hogy tényleg olyan bunyósról beszélünk, akinek van valami a fejében, mert valójában aki mondja, hogy mi a predikció, vagy hogyan fogod megnyerni ásmeccset, az nem lehet. Szóval én is úgy gondolkozok, hogy valójában taktika, meg hogy mi a taktika, van A taktika, B, C, de viszont az minden ott dőlik el a ringben valójában azokban másodpercekben, mert minden másodperc valójában totálisan más, és ha valamire fölkészül valaki, és ha nem úgy sül le, akkor már meg van lepődve, és akkor már totálisan, de ez az idő megy olyan gyorsan, hogy nem tudsz reagálni, szóval valójában én mindig azt mondom, az a taktika mindig ott van azon a pontban valójában, hogy elkezdődik, bum, és ott minden alakul. Szóval az nincs olyan predikció, hogyan nyered meg a meccset. Nem tudom. Ez a különbség az átlagos harcosok és a bajnokok, a nagy bajnokok között, hogy minden helyzetre a lehető leggyorsabban tudnak reagálni, és nektek egymásra kell reagálni december 20-án a Papp László Budapest sportarénában. Zsolt, 11 éve bunyóztál utoljára éles meccset. Nagyon rég volt. Láttam. Hétfőn kesztyűztem. Nyomtunk 6 menetet a srácokkal, ugye felnőttekkel, így mindenféle súlycsoportba, kisebbekkel, nagyobbakkal, és egyszerűen észre se vettem, hogy bekaptam egy ütést, tehát hogy nem is érzékeltem, kijöttem a ringből, és akkor jön oda Ács Józsi a kollégám, az edző, és mondja, te Zsolt, te bekaptál egy ütést. Mondom, hol? És megyek, megnézem a tükör, azt a mindenit mondom, tényleg észre se vettem. Tehát, hogy a meccs hevében, illetve a kesztyűzés hevében nem is figyeltem, mert az, hogy bekapsz egy ütést, az teljesen normális. Tehát milyen boxoló lennék, hogyha sose lett volna valamilyen folt az arcomon. Úgyhogy valóban 11 éve volt igazi mérkőzésem utoljára, de azért én úgy gondolom, hogy azért karban vagyok tartva. Tehát, hogy bemegyek a szorítóba, eljátszadozom a gyerekekkel, nyilván nem éles küzdelem ez, hiszen azért csak a tanítványaim,
Ha ők megvernek, az is ciki, ha én verem meg őket, az is ciki. Tehát, hogy azért ilyen középszinten mozgunk, természetesen a férfias keménysége az megvan ennek az egésznek. De hát, hogy azért nehéz volt visszaállni. Tehát amikor újra elkezdtem belelendülni az edzésekbe, akkor ugye kértem is egy kis időt, hogy hadd lássam magamat, hogy egyáltalán hogyan reagál a szervezetem, megvan-e még a gyorsaság, megvan-e még a reflex, érzem-e a ütőtávot. Tehát, hogy én kértem egy kis időt, amikor felkértek erre, hogy ellenőrizzem magamat. És akkor, amikor elkezdtem edzeni, ugye eleinte nagyon nehéz volt, de aztán úgy belerázottam, és egyik pillanatról a másikra egy ilyen euforikus érzést töltött el. Tehát azáltal, hogy elkezdtem mozogni, megindult a súlyom egy kicsit lefele, be tudtam kötni a cipőfűzőm anélkül, hogy szuszognék, mint a cserebogár, és ez annyira feltöltött engem, van egy ilyen hihetetlen, mondom, euforikus érzés kerített a hatalmába, és élvezem a szorítót, a kislevővel is kesztyűztem sokat, ugye ő azért csak egy nehéz súlyú bunyós, nehezebb nálam nyilvánvalóan, és piszok gyors, meg hát azért az egyik magyar reménység most, és ellene is jól ment. Pár volt, hogy benyaltam egy-két olyan fülest, hogy csillagokat láttam, de ettől függetlenül azt gondolom, hogy erre is fel kell készülni, mert az Attila se egy puhány gyerek, úgyhogy ő is fejbe vághat, úgyhogy hogy csillagokat látok. Úgyhogy, nem? De rendes vagy. Akkor mégiscsak van tisztelet, de a ringben nincs barátság, tudod? Igen. Figyelj ide. Volt egy csomó olyan barátom, tehát tényleg nagyon jó barátom, bunyóztunk együtt a ringbe, hallod? Piszok jó volt, már most majdnem csúnya szóval éltem, hogy bementünk a ringbe, boxoltunk, és ő is meg akart ölni engem, meg én is meg akartam ölni. De a legjobb, amikor meglátsz egy testvérpárt mondjuk a szorítóba, és ezek gyilkos ösztönnel rohannak egymásnak. Tehát, hogy más a ring, más a... Tehát a ring az egy olyan környezet, ami teljesen egyedülálló. És mi harcosok, akik egyébként bizonyára neked is vannak félelmeid, mert mindenkinek vannak félelmei, akinek nincs félelme, az szerintem az nem is teljesen. Tehát az biztos, hogy ketyós. És ott ezeket a félelmeket, ezt le kell győzni. És a félelem legyőzése, az szerintem az igazi bátorság. Mert aki fél, az nem gyáva, hanem egyszerűen elővigyázatos. Tehát a félelem mindig elővigyázatossá teszi az ember, és én ezt mondom a bunyósaimnak is, mert megmondom őszintén, hogy ugye én nem akarok sokat beszélni, tehát ugye 30 évig boxoltam, én 10 éves koromtól 40 éves koromig boxoltam, és sok mindent megtanultam. De az azután következő 10 évben alátámasztotta mindazt, az a 10 év, mindazt a tudást, meg tapasztalatot, amit a 30 év alatt megszereztem. Értem. Mert egyszerűen akkor, amikor elkezdett tanítani magát a mozgást, akkor egy csomó minden kikristályosodik. És minél mélyebbre ástam ebben az egészben, ugye magában a sportban, az ökővásban, jöttem rá dolgokra, hogy miért csináltam, és miért mondott az edzőm. Az edzőm csak utasításokat adott. Én meg nem kérdőjeleztem meg. Mert én egy katona vagyok, meg azt mondja, ezt kell csinálni, akkor azt kell csinálni, megcsinálom. De most már tudom, hogy miért mondta. Tehát, és ez tök jó. Mert amikor benn vagy a szorítóba, akkor tudod. Tehát, és én megmondom őszintén, én más vagyok, mint az én edzőim, én el is mondom a versenyzőimnek, hogy ezt azért csinálod, mert ennek ez az oka, hogy azért húzod vissza a kezed gyorsan. Nem az van, hogy kint hagyom a kezem. Tehát, hogy egy csomó mindent már úgy el tudok magyarázni, és számomra is sokkal könnyebb. Tehát rengeteget tanultam az alatt az idő alatt, amióta nem boxoltam, de nyilván visszatérni a ringbe azért az egy komoly menet, és megmondom őszintén, hogy az eleinte nagyon erőltetett volt, és nagyon fárasztó volt, de most már egyre jobban élvezem. Több mint 1 millióan látták a Vemola elleni mérkőzésedet az interneten, 30 000 szurkoltak a helyszínen, hihetetlen tömegeket mozgattál meg, le a kalappal. Ezért csak a tisztelet jár. Ezen a helyszínen viszont lehet, hogy egy kicsit többen fognak neki szurkolni. Ezt hogyan tervezed leküzdeni? Az nem lehet, hanem biztosan, ami
normális dolog számomra. De valójában azok míg Vemola és én elleni mérkőzésem az egy külön kapitola, úgy mondom valójában, hogy már 3-szor bunyóstunk egymásra, és tényleg úgy így van osztva az a tábor, hogy fele-fele, vagy 70-30, vagy így. De viszont az normális dolog, hogy jövök Madár hazájába, és ő neki fognak szurkolni, de számomra valójában az nem csinál valami nagy bordelt a fejembe, valójában meg kell végezni a munkámot, amire edzek, hanem ottan megmutassam valójában a legjobb énemet. És még valójában még az is jöttem a organizációba, mert tudom, hogy a Vemola ugyanúgy aláírta a szerződést, és ugyanúgy jött a én organizációmban, amikor valójában oktagonban voltam, ő máshol volt, ő oda jött utánom, hogy én velem akar bunyózni, akkor most mondhatom azt, hogy én jöttem ide, már tudom, hogy itt van, és mindjárt megyek a legnagyobb Chávez-szel, aki valójában itt van, nincsen nagyobb, és számomra az, mondom még egyszer, nagy megtiszteltetés, és aztán reméljük, hogy a Hairboxing összehoz egy Vemola végbox meccset. A legerősebbek tudnak csak őszintén a félelmeikről mesélni, ahogyan az imént Madár tette. Neked vannak? Pár, nagyon sok félelmem van. Én arról már sokat is meséltem, de én nekem a félelmeim nagyon egyszerű dolgok, az a gyorsaság, a sötét, például sötétbe félek, a szellemektől, meg így, az sokan nevetnek rajta, meg így, de gyerekkoromban néztem minden hüleségeket, filmeket, aztán ilyen horrorfilmeket, az bennem maradt az gyerekkoromtól, magasságtól félek. Szóval én a beszélő gyerek vagyok, az azt jelenti, hogy nem járok síelni, nem járok sehol, már félek, hogy valójában valami történne velem. Szóval azt hiszi mindenki, hogy valami bunyós gyerek, hogy, valami, hogy tényleg nem fél semmitől, éppen hogy fordítotja. Mindig azt mondom, hogy tutira ottan a Kátrászban nem sérülök le, de máshol meg lesérülnék. Szóval így, de viszont megkérdik sokszor, hogy a meccsemen a bunyón, hogy félsz-e, akkor azt mondom, hogy félelmem nincsen az, hogy ha valaki szerintem, hogy fél, aki bemegy a Kátrászba, akkor az nem megy oda, már mindjárt szerintem úgy megy oda, hogy gond, hogy szóval nem azt a szavat mondanám rá, hogy félelem, hanem az, hogy respekt, tréma, vagy valami stressz, vagy ilyen, az normális dolog, hogy aki azt mondja, hogy nincsen előtte valami trémája, vagy stressz, vagy ilyen, az hazudik, de az, hogy a félelem, amikor megyek be oda, az számomra nincs, amikor belépek a Kátrászba. 2025. december 20-a. Nagyon várom ezt a napot. Hogy fogjátok tölteni a hátralevő időt addig? Hátralevő időt biztosan fogok fölkészülésre foglalkozni, totálisan. Valójában nekem az utolsó meccsem most június 14-én volt, és valójában én nem is volt valamilyen nagyobb kihagyásom, egy kicsit nyarat élvezem a családdal, már 4 hónapig készültem tényleg keményen arra a mérkőzésre, úgyhogy szeretem a családdal, visszapótolom azt az időt, hogy legyek velük minél többet, és valójában minden nap a teremben vagyok, az a második otthonom, szóval azért is kell valami, már mondtam, hogy a MMA-ban már talán nem fogok nagyon mozogni, már ott mindent elírtam, amit akartam, és valójában már nincs bennem az a tűz, hogy annyit készüljek rá, már tudom, hogy mivel fáj az egész fölkészülés, hogy fölkészüljek volna a mérkőzésre, de mindig kell valami motiváció valójában, hogy menjek előre, és az azt jelenti, hogy számomra az a box az tényleg van, hogy közel áll a szívemhez, és mondtam, hogy ilyen évi 1-2 boxmeccset elvállalnák, és valójában tudok edzeni, fölkészülni, van valami motivációm, és az, hogy Madár ellen állok, az akkora motiváció lát, hogy a számomra tényleg a karrierem a legnagyobb motivációja. És most ez a motiváció itt ül veled szemben, face to face. Fekete filctollal be van írva a naptáradba, gondolom neked is, 2025. december 20-a Budapest. Nem kell beírni. Tehát ez nyilván az... Megjegyezzük. Itt van bent a gólyiban. Minden más ilyen apróságot, hogy jaj, most ide kell mennem, oda kell mennem, azokat nyilván beírom, de hát ez most a legfontosabb cél nekem is az életemben. Azon kívül nyilván, hogy van a családom, akikkel szeretnék persze minél több időt eltölteni a gyerekeimmel, de azon túl most az én felkészülésem élvez majd prioritást. Annak ellenére, hogy ugye azért edzősködöm is, tehát hogy a kettőt megpróbálom úgy párhuzamba állítani, hogy minden tudjon haladni a maga rendjén, és ne ütközzenek egymással, de ha mégis ütköznének, akkor itt elsősorban most már az én felkészülésem élvez prioritást. 11 év a különbség kettőtök között. Nem lehet elégszer hangsúlyozni, hogy ez azért a küzdősportok világában
óriási differenciának számít, esetleg a te javadra, Attila. De viszont ugyanúgy mondhatom, hogy differenciálan számít az, hogy ő sportágából bunyózok, szóval szerintem ez olyan 50-50 számomra, és mondom, én tényleg azt a évet, hogy valaki annyi éves, az csak egy számnak veszem, mert most én is mondom, hogy amikor én gyerek voltam, akkor mondták, hogy 40 éves valaki, akkor azt mondták, fú, az már bácsi. És én 40 éves vagyok, és tényleg, hogy most érzem magam úgy nagyjából legjobban, és valójában már karrierem végén vagyok a MMA-ból. Szóval számomra tényleg az csak egy szám. Egy szám. Így van. Mindig úgy van szerintem, hogy hogyan érzi magát az ember. Már láttunk már 51 éves embert, hogy máshogyan néz ki, vagy 40 éveset, hogy máshogyan néz ki, úgyhogy 51 éves, jól néz ki. jobban néz ki, mint én, mikor 11 éve különbség. Szóval Vég Attila, az MMA meghatározó alakja, és Erdei Köszönöm. Madár Zsolt, a magyar ökölvívás egyik élő legendája. 2025. december 20-a Budapest. Nagyon várjuk a meccset, mindenkinek sérülésmentes felkészülést kívánok, találkozunk a mérkőzésen. Köszönjük szépen. Úgy lesz.